Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, azt hiszem beszélgetnünk már nem is kell semmiről, hiszen minden információt láthattak az imént a képernyőn, de azért mégis meg fogjuk kísérelni méghozzá Szuper Leventével, aki 98-szoros válogatott jégkorongozó, a szapporói hősök egyike, és a szilveszteri futam hajtója, valamint Krebs András van itt, a Kincsen Park helyettes ügyvezetője. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek hozzánk. Köszönjük a meghívást. Üdvözlünk mindenkit. Levi, te mikor tanultad ezt a műfajt? Hát, hogy tanultam, az túlzás, mert soha nem tanultam, viszont akkora élmény, és hát ugye mikor volt? Ez már több mint 10 év, amikor egyből egy volt, fölültem a sulkira, és sikerült egy versenyt Nóra Villel megnyerni, de a lovak iránti szerelem az már nagyon régi. Jó, de azért ez nem ennyire egyszerű történet, hogy valaki csak jön, lát és győz életében először, szóval azért én nem tudom, mit tud, hogy ezt meg tudta csinálni? Bátor, és volt hozzá affinitása, azt azért ne vitassuk el. Tehát amikor mi mindig meg szoktuk keresni a sportolókat, színészeket, most már újságírókat is, hogy gyertek, hajtsatok, próbáljátok ki, azért sokszor ránk teszik a telefont, meg persze mondják azt, hogy majd nyáron esetleg. Tehát ez egy válogatott elit, aki nálunk szilveszterkor hajt, mert tényleg kell hozzá elhivatottság, bátorság, és a Levibe is azt szerettük, hogy lóhoz kötődése van, lovaik vannak, lovardály van, tehát van benne egy affinitás, és amikor kijött, kipróbálta, ezt tetszett neki, utána, hogy rögtön az első versenyt megnyerte, persze az kell szerencse, meg az, hogy gyakorolt sokat, meg hogy van hozzá érzéke. Meg hát a ló. Meg a ló. És mi az, amit szeretsz benne? Hát fölülni a sulkiba az egy akkora élmény, és utána nekiindulni, és érezni a lónak az erejét és a száguldást, tehát tényleg az egy lóerő, és akkor ott csak te vagy az elemek és a ló, és az tényleg egy akkora élmény, úgy kikapcsol, átvisz egy másik dimenzióba. Félelem nincs? Érdekes volt, mert ugye én nem versenyszulkiban tanultam meg úgymond hajtani, és a verseny napján ültem, konkrétan a versenyen először versenyszulkiba, ott a lábtartás, meg minden kicsit az egyensúlyi kérdések másmilyenek, mint az edzőszulkiba, de ahogy már szóltak, hogy akkor gyülekezés a starthoz, tehát onnantól kezdve le a roló és koncentráció. Mi minden más lesz majd ott szilveszterkor? Meséld el, Andis, illetve azt is, hogy mi az, ami más lesz, mint a korábbi években, hogyha olyanok mennek, akik már voltak. Hát a színész, sportoló, újságíró hajtás, hogy a Leventénél maradjak, az most is főszám lesz. A Sport TV-t Petőr Andris képviseli most már vagy 10. alkalommal, igen. És lesz még egy-két komoly név a tarsolyban. Egykori kollégánk Szekeres Péter is ott lesz például. Pontosan, címvédőként Szekeres Petit mindenképpen emeljük ki. Sport TV-sek nagyon jók ebben. Aki valaha itt megfordult, az nagyon jó. Már megy fel a pulzus. Jó van. És lesz most egy újabb válogatott labdarúgónk is, Sándor a keresztneve, azt hiszem, ennyit elárulok, és akkor majd a következő héten még többet el fogunk árulni. No, akkor a gyerekeknek most egy körhintával fogunk kedveskedni, illetve póni galop versenyekkel az utánpótlás számára. A nagy rendezvényeken mindig említettem itt nálatok is, hogy a póni galop az most mennyire népszerű, és ez a gyerekeknek egy nagyon jó kitörési lehetőség, nekünk meg utánpótlás nevelésre is nagyon jó. Hát akkor az igény rá, hogy -2 fokba is imádnak galoppozni a gyerekek, hogy 4 póni futamunk van, úgyhogy már ilyen 1:45-kor, 1:30-kor már versenyeink lesznek, sőt, javában elindulnak majd ezek a futamok, akkor a közönség számára, a gyerekek számára egy ilyen kis ringlispírrel készülünk, aztán nagyon komoly kibővített vendéglátással szeretnénk gondoskodni, hogy ne legyen akkora kígyózósor, csak egy sokkal kisebb kígyózósor, és ami abszolút újdonság, az atlétikai VB-n már látott, és az amerikai NHL sportokban, NBA-ben látott szünetekben ez a kiss-cam, dance-cam, fan-cam, ezt próbáljuk a szilveszteri tribünre, ahol mindenkin sapka, sál, kesztyű van, adaptálni úgy, hogy felismerhető legyen mindenki. Sapkában lehet táncolni, azzal nincs azzal probléma. Lehet táncolni, azzal simán lehet táncolni. Is lehet. Azt is lehet, de ez az arcfelismerő játékot is szeretnénk, és hát bízom benne, hogy egy Michael Jackson, vagy egy Michael Douglas, vagy esetleg más egyéb híresség fel fog tűnni a tribünön, vagy hozzá hasonló. Klassz. Levi, a te gyerekeid hogy állnak ehhez az egészhez? Kimennek szurkolni, ott vannak, gondolom imádják a lovakat ők is. Hát hogyne, a lányom különösen, tehát ő aktív lovas, neki van saját lova is, úgyhogy mindenféleképpen, és hát ahogy megtudták, hogy idén is mint hajtó fogok részt venni, mert azért az elmúlt években
eleve mi szinte minden évben ott voltunk, de csak vendégként, csak az idézőjelbe. De most, hogy megtudták, hogy ismét hajtani fogok, ráadásul egy Vitya nevű lovat, úgyhogy Szélig Viktor készül. Tehát onnantól kezdve azért elég nagy a nyomás. És nem lehet hozzászólni otthon? Nem rajtam, felém. Tehát hogy nagyok az elvárások a gyermekektől, hogy akkor most megfejelni nehéz lesz azt a 10 évvel ezelőtti teljesítményt. És miért döntöttél a visszatérésnél? Volt még nyáron a celebfutam, és megint elkapott, és ráadásul most ráérek. Tehát legtöbbször azért nem tudtam menni, és versenyzőként részt venni, mert nem tudtam fölkészülni, mert a jégkorong szezon az gyakorlatilag ebben az időszakban hát ugye dübörög, és nem volt idő erre. De most, hogy nincsen mindennapos jégkorong feladatom, így most van rá időm is szerencsére. A szilveszter a lovin gyakorlatilag 9 óráig tart, tehát ez egyfajta bemelegítés arra, hogy aztán lehessen bulizni tovább? Abszolút. A jó forgatókönyvben nem változtattunk, tehát ez egy before party. A kaput majd délben nyitjuk, fél egytől, negyed egytől lesznek majd a futamok, és olyan 8-ig, fél 9-ig lesznek majd a versenyek, általában 30-35 percenként, a szünetekben lesz majd még egyébként egy nagyon komoly ördöglovas bemutató is, trükklovasok lesznek, tűzzel fognak majd dolgozni, tehát ez a sötétedési utáni időszakban lesz, akkor lesz ez a különböző kemes rész, úgyhogy szerintem egy bemelegítésnek, egy ráhangolódásnak az esti bulira tökéletesek leszünk idén is. Mi az, ami a visszajelzések alapján a legnagyobb sikert aratja ezeken a bulikon? Hogy visszajön a kedves közönség, hogy egyre többen vagyunk. A Covid utáni időszak nem volt régen a Covid, tehát akkor inkább úgy mondom, hogy a Covid előtti számokat tudtuk hozni például a tavaly évben, szerintem ez egy óriási dolog, és ami mérhető és jó dolog, hogy a kedvezményes jegyek gyakorlatilag 1-2 napon belül elfogytak, tehát ügető szilveszter jegyet adnak karácsonyra egymásnak emberek. Én ezt nem gondoltam volna mondjuk még 5 évvel ezelőtt sem. Pedig milyen jó ötlet. És hát nem csak a koncertekre, nem csak a különböző hangversenyekre, de most már ügető szilveszterre is ajándékozunk egymásnak karácsonyra. És szerintem, ami még nagyon jó és jó visszajelzés, az a panoráma étteremnek a telítettsége, ami azért ilyenkor ugye meleg van, nagyon jó a kaja, de azért nem egy olcsó dolog, és ott is megtalálja az a réteg, hogy 1-2 napon belül elfogynak ott is a jegyek. Tehát számomra ezek a legjobb visszajelzések. És Levi, készülsz, gyakorolsz? Igen, tehát már megismertük egymást Vityával, úgyhogy... Vitya mit szólt hozzád? Vitya nagyon örült, és egyből összeaverkodtunk, úgyhogy ezzel nem hiszem, hogy probléma lesz. Még azért lesz 1-2 alkalom, amikor együtt fogunk edzeni, és hát nagyon várjuk tényleg a versenyt, és hát előtte, utána mi is bulizunk a családdal és barátokkal, mert nagy társasággal szoktunk mi is menni. Te hogy tartod karban magad? Mert nyilván azért ahhoz, hogy ilyen dolgokon az ember részt vegyen, ahhoz azért kell egy kicsit jó kondiban lenni. Egyébként is látszik, hogy foglalkozol azzal, hogy megtartsd a fiatalságodat. Hát kezdeném a mozgás részével, 2 gyermekem van, és nagyon aktív apuka vagyok, úgyhogy szerintem ezzel mindent elmondtam. Lesétálod a 10 kilométert naponta? Abszolút, tehát ezt vicc nélkül, abszolút része vagyok, szerves része az életüknek, úgyhogy ez igazából ki is meríti. Nyilván sportolni is szoktam, tehát egyértelműen továbbra is a tenisz az, ami a nagy szerelem. És hát nagyon-nagyon figyelünk tényleg az egészségre, az egészséges életmódra, táplálkozásra, étrendkiegészítőkre, tehát ez most egy ilyen nagyon, nagyon egész, ami otthon van egyensúlyban. Foglaljuk össze még egyszer mindazt, amit tudni kell az ügető szilveszterről, jó? Nagyon egyszerű és gyors leszek. Október, mégsem vagyok olyan egyszerű. Tehát szeptember, nem szeptember, vicceltem. December 31-én ügető szilveszter, a Sport TV egyébként élőben közvetíti, a Sport 1. Mindenkit várunk egyébként a helyszínre, és 12-től fél 9-ig felhőtlen szórakozás. Forradbor? Forradbor természetesen, pezsgő is lesz, finom ételek, és remélhetőleg remek versenyek és levéknek kell drukkolni. Én drukkolok mindenkinek, sporttévéseknek, egykori sporttévéseknek és mindenkinek, aki ott lesz. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek hozzánk. Köszönjük szépen. Köszönjük a kedves nézőknek is, hogy itt voltak velünk, viszontlátásra.